Munkatársaival a Magyarkanizsai belvárost járta Stevan Arambasi tartományi ombudsman helyettes augusztus 10-én. A jogvédő találkozott az önkormányzat, a rendőrség, az egészségház, a Vöröskereszt képviselőivel, körbejárta az üzleteket, beszélgetett a polgárokkal és a városban tartózkodó migránsokkal. Az újságíróknak adott nyilatkozatában kiemelte, látogatásuk elsőrendű célja az volt, hogy a helyszínen tájékozódjanak az egyre nagyobb számban érkező illegális bevándorlók helyzetéről. Stevan Arambasi elmondta, egyre több migráns érkezik Magyarkanizsára, de közülük csak kevesen folyamodnak menekült státusért. A helyszínen megállapították, hogy a migránsok jogait érintő nemzetközi és hazai előírásokat, egyezményeket itt tiszteletben tartják. Ez alatt értve a nemrégen ideérkezett arab fordítókat és a jogi segélyt, amit a belügyminisztérium nyújt a menekülteknek. Komoly gondot jelent viszont a terület, ahol ezek a személyek nappal tartózkodnak. Az ombudsman helyettesen megelégedésének adott hangot, hogy előkészületek folynak egy úgynevezett pihenőhely kialakítására a vásártéren. Külön kiemelte, fontos, hogy a migránsok wifi, tehát internet hozzáféréssel rendelkezzenek, hiszen így tartják a kapcsolatot otthon maradt rokonaikkal. Újságírói kérdésre válaszolva Stevan Arambasi elmondta, a migránsoknak meghatározott jogaik vannak attól függően, hogy illegálisan lépnek-e be az országba és kérnek-e menekült jogi státuszt, illetve nem, és csak áthaladnak Szerbia területén. Mindkét esetben jogosultak az ingyenes jogsegélyre, meghatározott egészségügyi ellátásra, és amennyiben menekült státuszért folyamodnak, tolmácsra az állami szervekkel való kapcsolattartáshoz. Ja sam vrlo srećan. Stevan Arambasi itt arról beszélt, a rendőrállomáson arról tájékoztatták, hogy eddig egyetlen egy incidens sem történt, ami azt bizonyítja, hogy az itt élők együtt éreznek ezekkel az emberekkel. Hozzátette azonban, hogy ez az állapot huzamosabb ideig nem tartható, és a humanitárius katasztrófa lehetősége sem kizárt. Katasztrofálisnak azonban nem tartja a magyarkanizsai helyzetet. Hozzátette még, az állami szervek és az ombudsman hivatala is mindent megtesz annak érdekében, hogy a migránsok jogait tiszteletben tartsák, az itt élők pedig továbbra is normális életet élhessenek. Az észak-vajdaságiak effajta problémái akkor oldódnak majd meg, amikor a menekült kérdés is rendeződik, tette hozzá magyarkanizsai látogatása alkalmával a tartományi emberi jogvédő helyettese. Ugyanezen a napon kicsit később Alexander Vulin foglalkoztatási, munkaügyi és szociális miniszter is Magyarkanizsán járt, átadta a működési engedélyt a Battyáneum idősek otthonának. Az újságírók az egyre égetőbb menekült kérdésről is faggatták. A tárcavezető egyes sajtóhírekre reagálva kijelentette, Szerbia nem épít és nem alakít ki egyetlen menekült központot sem. A migránsok csak áthaladnak az országon, egyik sem szeretne itt maradni, tette hozzá a miniszter. Szerbia nem fog kényszeríteni senkit, hogy ott maradjon, ahol nem szeretne. Alexander Vulin még kijelentette, az önkormányzat minden megígért támogatást és segítséget megkap. A közmunkaprogram keretében a hónap végétől 18 foglalkoztatott dolgozik majd a köztisztaság javításán, a higiéniai eszközök biztosítva vannak, az ENSZ menekültügyi főbiztosának hivatala pedig 1.400.000 dinárt utalt át az önkormányzatnak a költségek fedezésére. A vásártéren a pihenőhely kialakítása pedig a tervek szerint halad, tette hozzá a miniszter.